A fegyelem. Nagyon fontos az életben. Segít abban, hogy rendet tartsunk magunk körül. Megtanítja nekünk a szabályokat és azt, hogy tiszteljük az időt. Ha fegyelmezettek vagyunk, jó döntéseket hozunk. A diákoknak is kell a fegyelem a tanuláshoz. Segít a munkában és a sportban is. Mert segít figyelni. Mások bíznak abban az emberben, aki fegyelmezett. A fegyelem segít elérni a céljainkat. Fegyelem nélkül nehéz sikeresnek lenni. Ez a kulcs a fejlődéshez és a nyugodt élethez. A fegyelem nagyon fontos az életben. Segít abban, hogy rendet tartsunk magunk körül. Megtanítja nekünk a szabályokat és azt, hogy tiszteljük az időt. Ha fegyelmezettek vagyunk, jó döntéseket hozunk. A diákoknak is kell a fegyelem a tanuláshoz. Segít a munkában és a sportban is. Mert segít figyelni. Mások bíznak abban az emberben, aki fegyelmezett. A fegyelem segít elérni a céljainkat. Fegyelem nélkül nehéz sikeresnek lenni. Ez a kulcs a fejlődéshez és a nyugodt élethez.